Thank you for this beautiful presentation, Edith. I didn't understand all of it, but I guess it was nice. Edith, köszönöm szépen ezt a gyönyörű felvezetést. Nem értettem mindent belőle, de biztos vagyok benne, hogy nagyon szép volt. Yeah. And thank you for inviting me, coming here, joining your conference. És köszönöm szépen a meghívást, hogy kapcsolódhatok hozzátok, hogy itt lehetek ezen a konferencián. I guess your previous workshops was enjoyable. You liked it? Gondolom, hogy az előző workshopok is élvezetesek voltak és tetszett nektek. Yeah. And you still have some capacity, some energy to work a little bit, take some more in and just checking with you. És még mindig van egy kis kapacitásotok, hogy kapcsolódjunk és együtt gondolkodjunk, Yeah. dolgozzunk. I'm sensing the connection with you already. Már is érzem a kapcsolódást veletek. And I really want us to collaborate on this last session. I really invite you to maybe do a little practices. I will share some stories and maybe we can practice a little bit together. Would that work for you? És nagyon szeretnék együttműködni veletek ebben az utolsó részben, megosztani egy pár történetet, gyakorlatot. Szerintetek működni fog? Yeah, thank you. And you always have the choice to just listen if you prefer that. És mindig megvan a lehetőségetek, hogy csak figyeljetek és hallgassatok. Yeah, so we're going to explore coaching a little bit and what is life. We call this life enriching connection or life enriching connections. This is the Most title. pedig egy kicsit felfedezzük, hogy mi ez a coaching, és mik ezek az életet gazdagító kapcsolatok, kapcsolódások. Yeah, and I think it was 3-4 months ago, a friend of mine contacted me as he wanted some advice because he was considering applying for a job. Körülbelül 3-4 hónappal ezelőtt történt, hogy egy jó barátom felkeresett engem, mert egy állást fontolgatott, és ezzel kapcsolatban keresett meg. Yeah, she wanted me to support her with her CV and maybe the application, and also I was sensing there was some doubt in her. I don't know what the doubt was about, but I was sensing some things she wanted to discuss or, yeah. Azzal keresett meg, hogy segítsek neki az önéletrajzát és a jelentkezését összeállítani, de úgy éreztem, hogy valami kétség is van benne ezzel kapcsolatban. Volt egy ilyen érzetem. And I said yes, and I asked her if we could meet in the city library where I live in Stavanger. Igent mondtam neki, és megkérdeztem, hogy találkozhatnánk-e a városi könyvtárban, abban a városban, ahol lakok. And we agreed upon that. És megegyeztünk benne. Yeah. So, and when I met her in the library, in the entrance, she was kind of looking around her, like she was kind of scanning the environment, if there was some kind of danger or something. She was kind of looking around her like this. És amikor megérkeztünk, akkor érdekes módon elkezdte feltérképezni a terepet a szemével, mint hogyha valamilyen veszélyt érezne, ilyen furcsa módon. Yeah, and we tried to find a place to sit. We can sit kind of, have some space for ourselves to have a little conversation. És elkezdtünk keresni egy megfelelő helyet, ahová leülhetnénk egy kis beszélgetésre. And I suggested one place, and she checked, and she said, "No, this is not working." És találtam egy helyet, és leült, és azt mondta, hogy nem, ez nem működik. Yeah, so we went to another floor in the library and checked another place. There were some sofas, and we checked again, and she checked with herself, and she, "No, this is not working." És elmentünk egy másik emeletre, és találtunk egy másik helyet, oda is leült a kanapéra, és azt mondta, hogy nem, ez nem működik. And then finally we find a place to sit, and she said, "I think it could be here," she said. És aztán egy harmadik helyet találtunk, és akkor azt mondta, hogy azt hiszi, hogy ez így rendben lesz. And as we started the conversation, some people passed by. There was a glass door, and they passed by, coming from above down some staircase,
and they passed through by us, and she kind of tried to hide from these people. És ahogy ott ültünk, volt mozgás, és emberek jöttek, mentek a lépcsőről lefelé, és olyan volt, mintha szeretne elbújni előlük, és mindig összehúzódott. Yeah, it's very weird. Nagyon furcsa volt. Yeah, and I wonder what was going on in her. És kíváncsi voltam, hogy mi mehet végbe benne. And then she told me that the job I'm applying for, it is in this building. És aztán elárulta, hogy a munka, amire jelentkezek, az ebben az épületben van. And those people passing by, they maybe know me. És azok az emberek, akik itt elmennek, azok lehet, hogy ismernek engem. Because this was an organization that take care of authors that are kind of in danger, or they come to another country, they're fleeing from their country because they're under threat, and they come to Norway or other countries to have some protection as an author. And her father was an author. She was from Iran, and her father was, of course, from Iran, and then they brought up so many memories for her from her kind of younger years. Mert hogy ez egy olyan szervezet volt, akik védelmet biztosítottak különböző alkotóknak, akik olyan országokból érkeztek, ahol veszélyben voltak, és az ő édesapja is egy ilyen alkotó volt Iránból. Yeah. Because her father came to Norway to get an award. It was the Free Speech Award. Mert hogy az édesapja Norvégiába úgy érkezett, hogy egy díjat átvegyen a szólásszabadságért. And then, after a few days, some of his colleague authors in Iran started to disappear. They just kind of vanished from the surface in some way. Probably, we don't know exactly, maybe killed, kidnapped or something. Yeah. És ahogy ott volt, hirtelen elkezdtek az író kollégái eltűnedezni, nem tudjuk pontosan, hogy mi történt, talán akár meg is ölték őket. So it was dangerous for him to go back at that time. So he stayed for 14 days, the first row. Tehát veszélyes volt számára, hogy visszatérjen Iránba, az otthonába, úgyhogy első körben 14 napig Norvégiában kellett maradnia. And then so much happened in Iran, and it was still not safe for him to go back. So he had to stay for 3 months, and then 3 months, and then he brought his family, including his daughter, whom I was speaking to in this moment. És aztán olyan sok minden történt Iránban, hogy először ez utána 3 hónappal hosszabbodott, aztán újabb 3 hónappal és újabb 3 hónappal, míg végül magával hozta a családját Norvégiába. And it brought also, seeing these people, being in this building, brought out so many memories for her about her childhood, when she had to go to school with a private driver, she had to have a security guard, and so many things in her came alive during our conversation. And so, yeah. És az ott lét ebben az épületben olyan sok gyermekkori emléket hozott fel benne, ahogyan az iskolába ment egy olyan autóval, ami a biztonságukat szavatolta, és őrséget biztosítottak nekik. Yeah, and I just listened to her. I just was present with her, asked some questions, not many, more or less just listening to her. And suddenly she says, this is not about a job. I can do the job, I have the capacity, I have the skills. She was a freelancer. És akkor ott voltam vele, csak a figyelmemet adtam neki, hallgattam őt, hogy mit mond, és egyszer csak azt mondta, hogy ez nem a munkáról szól, mert hogy megvan a képességem ehhez a munkához. She said, this is something I need to process, something coming up for me I need to process. And she just talked about it, how it was for her, how it was kind of when in her younger years, and how hard it was. And we talked about this, and how it was a little bit weird for her to work in this organization, seeing these people, and yeah. Tehát ez valami, ami egy folyamat volt számára, amin keresztül kellett mennie, és csak így beszélt a gyerekkoráról, a tapasztalatairól, a kapcsolódásairól. Yeah. And after our conversation, when we split apart and went home, she sent me a text message.
És amikor elváltak útjaink, és hazament, akkor utána küldött nekem egy üzenetet. And she said, "Thank you so much for your presence, for our conversation. And I feel so relieved. I feel so energized. There's so much clarity in me now what this is about and what I need to do." És megköszönte az együttlétet, és azt mondta, hogy sokkal felszabadultabbnak érzi magát, feloldódott benne valami, és tisztaságot, egy letisztultságot érez ezzel kapcsolatban. Yeah, and also me felt content and energized. I really could sense the clarity in me and the kind of power and energy in me. És ő is egy nyugodtságot, egy energetizált állapotot érzett, ugyanúgy, mint ez a hölgy. So for me, this is an example of coaching. That coaching is kind of going into the unknown. I had no clue what would happen. It was something else he was addressing in the beginning, and then it take turning points, something else, other direction. És ez egy nagyon jó példa számomra a coachingra, amikor az ismeretlenbe lépek be, és nem tudom, hogy a találkozás, a kapcsolat hova fog elvezetni. Yeah. And it happened to me so many times. És ez nagyon sokszor történt meg velem. Yeah. So to me, coaching is very much about going into the unknown, being an explorer, exploring together with the other part, the unknown. None of us can know what will happen, but we are together in this unknown field, being present, being connected, curious, bringing our presence and compassion and care. És maga a coaching erről szól nekem, belépni az ismeretlenbe, mint egy felfedező, és fogadni, ami érkezik. So I hope this gives sense to you. And if it's like being a coach is being an explorer, I will invite you to a little dialogue with your neighbor. You could do it in a little, it doesn't have to be kind of coaching, one listens and one talks. You can make it like a dialogue, but be a little bit aware of when you are asking questions and when you are listening. Be a little bit aware of your attention and your focus and your curiosity, and just have awareness of the other and yourself as good as it gets. Tehát remélem ez ismerős számotokra, ez az érzés, ez a tapasztalat, és arra hívlak benneteket, hogy most egy beszélgetésben ezt megtapasztaljuk egymással, és hogy ezt a figyelmet előhívjuk magunkban, akár úgy, mint a megosztó, és mint a figyelő. You could work in pairs, or you could work in smaller groups like 3 or 4 if that's more convenient for you. Lehettek ketten, vagy akár 3-4 fős kis csoportokban is. So the task I'm giving you is what kind of capabilities, what kind of skills would you like to see in an explorer? If you are an explorer, or what kind of skills and capabilities would you like to see? That's the thing I want you to have a dialogue about. És akkor a kérdés pedig arról szól, hogy mik azok a képességek, kapacitások, amiket egy felfedezőben szeretnénk megtalálni. Okay, so let's say five minutes maybe to have a dialogue around that. Körülbelül 5 perces beszélgetésre hívlak titeket. So, Tehát, sensing a little bit of sadness in me interrupting you because there was so much dialogue going on, so much energy in your groups. van egy kis szomorúság bennem, hogy most megszakítom ezt az élénk beszélgetést, And also time flies, so de repül az idő. I would like to hear from, let's say 3-4 maybe of you, what kind of capabilities, skills would you like to see in an explorer? So, as I said, Szeretnék hallani egy pár olyan képességet, amit egy felfedező fontos, hogy magáénak tudjon. So you can raise your hand and Aggie will support you with the microphone.
Bátorság, amit mondok. Courage. Courage, yeah. Wow, courage. Az ismeretlen iránti vágy. A desire to unknown. Desire to unknown, yeah, to really thrive in the unknown, to really long for it, yeah. Kíváncsiság. Okay, being curious. Curiosity, to be curious, yeah, really, really. Wow, who are you? What's going on in you? Yeah. Flexibility. Flexibility, yeah. Kitartás. Sustainability. Sustainability. Persistence. I'm sorry, Persistence, okay, yeah, not giving in, up. Yeah. I like your engagement. Stabilitás. Stability. Yeah. Befogadó. Acceptance. Acceptance. Jelen lenni. Be present. Being present. Wow. So many beautiful capabilities. Without any judgment. Without judgments. Without judgments, yeah, without judgments. Wow, that's hard sometimes, huh? Sometimes I judge myself, have you noticed? Legyen improvizatív. Being improvisative. Yeah, being able to improvise. To improvise. Yeah. Did any of you speak about empathy? Volt, aki az empátiáról beszél? Yeah, some of you also spoke about empathy. Yeah. So many precious skills. Nagyon sok fontos képesség. And also to me it became really clear that without empathy it's really hard to be an explorer. És számomra egészen tiszta, hogy empátia nélkül nagyon nehéz felfedezőnek lenni. Because it might be scary along the journey. Mert lehet, hogy félelmetes egyedül az úton. I might be frustrated or overwhelmed or insecure. Lehet, hogy frusztrált, vagy túl sok, vagy bizonytalan. So I might need some self-empathy to empathize with myself. Tehát egy magunk felé fordított empátia is nagyon fontos. Yeah, so much is going on in me now. I just want to connect. What is it I'm longing for in this moment when I'm so tired? Nagyon sok minden van bennem ebben a pillanatban. Hogyan tudok magamhoz kapcsolódni, hogy egy kicsit magammal legyek ebben a pillanatban. Or when I judge myself or others, because it happens. Vagy amikor ítélkezek. I judge. When I judge myself or others, because it happens. It happens. It's a part of being human. Judge on others? Yeah, put judgments on others. Amikor például ítélkezek másokkal szemben, mert ez is előfordul. Yeah. So to have this capacity to empathize with others, how is it to be the other in their shoes? And also how is it to be me in this moment? Fontos, hogy együtt érezzünk azokkal, akikkel kapcsolódunk, és magunkkal is, hogy hogyan vagyunk ebben a pillanatban. Yeah. And some of you also mentioned curiosity, and just notice when you're curious, when you're genuinely curious, you cannot be judgmental at the same time. És ugye volt, aki említette a kíváncsiságot, és hogy figyeljük, hogy mikor vagyunk kíváncsiak. Nem lehetünk egyszerre kíváncsiak és ítélkezőek is ugyanabban a pillanatban. Yeah. So when I'm curious on myself, what's going on in me, what's important for me, or the other, then there's no judgments. Huh? Tehát amikor kíváncsi vagyok, hogy mi van bennem ebben a pillanatban, vagy a másikban, akkor nem lehetek ítélkező. And the shift comes when I connect with myself or connect with the other. Both will work, huh? Hát azonnal jön egy váltás, amikor kapcsolódok magamhoz, vagy a másikhoz. Yeah. So it's about connection, about life enriching connection that gives energy and brings back life. Tehát ez az életet adó, életet gazdagító kapcsolódás, ami energiát ad nekünk és másoknak is. Because when we are, frustrated, overwhelmed, or
judgmental. We are kind of disconnected from life in a way. Mert amikor frusztráltak, vagy valamilyen kellemetlen érzés van bennünk, akkor valamilyen módon az élettől leválasztva vagyunk. Yeah, so I want to reconnect. De szeretnénk újra kapcsolódni. So, I have a question for you, a little individual task. És egy If you, privát kérdés számotokra, mint egyfajta önálló feladat. If you were to connect with someone new today, someone you don't know from before, because we have a session afterwards for mingling and connection and making new connections. Hogyha valakivel kapcsolódtatok, akit nem ismertetek korábban, mert hogy ugye most itt nagyon sok új kapcsolódás jött létre. So I want you to sit by yourself just in silence for a minute and just contemplate what would a new connection give you. Szeretném, hogy egy kicsit magatokkal, leüljetek magatokkal ebben, és így arra fókuszáljatok, hogy mi az a dolog bennetek, amely kapcsolatba lépett. What is in connection with you when you sit down? What is in connection in you with that person? Well, the question is, what would that give you to make a new connection today? What would that give you? What kind of benefits or what? Hogy mit adott neked ez a kapcsolat? Yeah. So just sit with it for a minute and just check with. Csak ülj vele egy kicsit, kapcsolódj hozzá. And from that energy, from that space, I will encourage you to visualize in your mind how does it look like when you connect with someone new, a fresh connection. How do you see yourself in that meeting? How do you see the connection between the other part? What do you see if you really could visualize kind of a connection you would like to have? Who are you in that and what do you see? Yeah. És ebből a kapcsolatból, ebből a térből kérlek, hogy képzeld el, hogy mi jelenik meg benned, milyen vizualizáció, hogyan látod ezt a kapcsolódást, hogy milyennek képzeled el. See if any images comes to you. Nézd meg, hogy megjelenik-e valamilyen kép. And if it's okay for you, you can share a little bit with your neighbor again, just a minute. So how does the image look like when you have fresh new connection? And you're celebrating it. How does it look like? És hogyha szeretnétek, akkor osszátok meg a mellettetek ülővel, hogy milyen ez a kép, hogyan néz ki, hogy mit ünnepeltek benne, milyen kép jelenik meg. So, thank you for your engagement. Köszönöm az elkötelezettséget, kapcsolódást. So, our brain likes the best when it can do things that we already have done before. So when we already have visualized things in our mind, it's easier for the brain to do it in the real life, easier for us, for the mind to do it in the real life. So just visualizing things that's a little bit maybe unknown, or we can visualize it, and then it's easier to go into the situation. We have more energy, more capacity. Oh. Tehát az agyunk szereti, hogyha olyan dolgot csinálunk, amit már ismerünk. Tehát, hogyha elképzeltünk valamit, akkor sokkal könnyebb utána megélni. And many things we do in life, we do subconsciously. We are not maybe aware of it. Coaching is very much about raising the awareness. Tehát nagyon sok mindent tudattalanul csinálunk az életben, és a coaching nagyon is inkább arról szól, hogy tudatosan csináljunk dolgokat. Yeah. And one way to connect with our subconscious is by images. It's the shortest way to visualize. Yeah. És egy nagyon fontos módja ennek, hogy kapcsolódjunk a tudatalattinkhoz,
képeken keresztül tud megtörténni. Ez a legegyszerűbb módja. Yeah, thank you. So, just we are going to close this session. I just want to say one little thing in the end. Like, have you noticed that nothing happens until we decide? When do you get out of bed in the morning? Is it when your alarm bell rings or your phone rings? No, sometimes you always, of course, need to be in your bed. És egy valami, amivel majd szeretném lezárni ezt az előadást, hogy semmi sem történik anélkül, hogy eldöntenénk, és erre a legjobb példa az ébresztő óra, ugyanis mi történik akkor, amikor csörög, inkább összehúzódunk. Yeah, so you get out of bed when you decide to, huh? Tehát akkor kerülünk ki az ágyból, amikor valóban eldöntjük, igaz? So in Norway we have a king. Norvégiában van egy Yeah, királyunk. his name is Harald. Harald. His name is Harald. Az ő neve Harald. Okay, doesn't matter. But Sorry. the king, His Majesty. yes, His Majesty. So he was asked by a journalist once, because he was smoking, Egyszer megkérdezte egy újságíró, mert ő dohányzott, and then he stopped smoking. és aztán abba hagyta a dohányzást. Yeah. And the journalist asked, how did you manage to stop your smoking? És megkérdezte ez az újságíró, hogy sikerült abba hagynod a dohányzást. What the journalist asked, was it hard? Azt kérdezte az újságíró, hogy nehéz volt? And he said, no, it was easy. És azt válaszolta, hogy nem, nagyon könnyű volt. The hardest part was to take the decision. A legnehezebb meghozni a döntést volt. So we encourage you, go out in the next session, be courageous, be curious, connect with people, use this opportunity to really make some new connections. You can learn something, you can really build something, I think. So this is my encouragement. Szóval arra biztatlak benneteket, hogy legyetek bátrak a következő szakaszban is, és ezek után is, és hogy lépjetek kapcsolatba másokkal, Yeah. hozzatok döntéseket. You're in? Yes. Benne vagytok? Have you decided? Eldöntöttétek? So I just want to say thank you for now. It's been a pleasure to be with you. Most csak szeretnék köszönetet mondani. And I Örülök, hogy veletek lehetek. me and I will also be present, I guess, to connect. Yeah. És köszönet Yeah. a kapcsolatért is. Yeah. Thank you too. Okay. It's a pleasure. Thank you for now. Köszönöm.